Volt! Király! Fagyott föl és alá. Szép! De nem számított. Hát ez már nem. Már csak. Valaki megforgatta a fő. Jó. Egy. Aha. Mi a faszom, az Jancsit meg megsimogatja, azt arra meg nem. Kinek? Ne találják meg. 2-1, Dominik már mennyit David? Most is be. Ez már olyan szinten benn volt, nem öt. Már legalább 9 találatot benyomott. Applaud.